hogy mindig indulj ki egy körből. Jó, és akkor itt van egy ilyen kis körünk, és akkor ebből ki tudsz indulni. Anatómiai gyors talpalú gyerekeknek. A nyíregyházi Móricz Zsigmond könyvtár képregénytárában egy hetes tábort szerveztek azoknak a fiataloknak, akik szívesen olvasnak és rajzolnak is képregényeket. Amikor megcsináltuk itt ezt a képregénytárat, és ez nagyon sok program kapcsolódott, tehát kiállítások, illetve meghívtuk az alkotókat, akik mindig meséltek az életükről, és a közönség között mindig találkoztunk olyan fiatalokkal, akikről kiderült, hogy egyébként ők rajzolgatnak is képregényeket, és ők ezt úgy szívesen csinálják, de nem igazából tudják, hogy mit lehet ezzel kezdeni, meg hogy is kell ezt ténylegesen csinálni. Tehát amikor egy-egy rajzoló itt volt, akkor úgy figyelték, hogy akkor hát, ha elhangzanak ilyen szakmai információk, és akkor ugye, ahogy beszélgettünk, abból kiderült, hogy ők azért szívesen vennének valami szakmai irányítást, szakmai tanácsadást, és ebből gondoltuk azt, hogyha a nyár az úgyis egy ilyen csendesebb időszak a kiállítások szempontjából, hogy szervezzük meg ezt a képregény tábort, hívjuk ide a fiatalokat, a 12-15 év körüli korosztályt, és akkor próbáljuk nekik úgy hát megtanítani a képregény rajzolásnak az alapjait, tehát hogy mégis hogyan lehet ez hozzákezdeni, mi a trükkje, mi a technikája ennek, hogy lehet ebbe fejlődni, mit lehet ebbe csinálni, és így sikerült elkezdenünk ezt az első alkalommal most ezt a tábort. Volt, aki késztervvel érkezett a táborba, és volt olyan is, aki itt kezdte kidolgozni a karaktereket és a történetet. Timku Liliana az előbbiek táborához tartozik. Ő a nyíregyházi művészeti szakgimnáziumban tanul, és az egyik képregénytáros előadáson kapott kedvet ehhez a műfajhoz. Elsősorban amúgy otthon inkább illusztrációkat csinálok, meg ilyen digitálisan festeketek, úgymond, de az utóbbi hónapokban elkezdtem dolgozni egy történeten is, amiatt elkezdtem képregényt is csinálni. Az alapok ugyan különbözőek, de a tanárok szerint a kiváló rajztudás nem feltétele annak, hogy valaki ötletes, szórakoztató képregényt alkosson. A műhely munkát a műfaj országosan ismert és elismert szakemberei vezetik. Kertész Sándor képregénykutató grafikus mellett Halmi Zsolt képzőművész képregényrajzoló ad útmutatást a fiataloknak. A fő hangsúly azon van, hogy a képregényes kifejező eszközöket hogyan tudják használni. Hogyha egy pálcika embert akar rajzolni, akkor pálcika embert rajzol. A lényeg az, hogy a képregényes kifejező eszközöket, a különböző plánokat, képkivágásokat, képpanel elrendezéseket hogyan fogja használni. Tehát mi most nem rajzszakkört tartunk, meg nem vesszük komolyan ezeket az anatómiai perspektívikus dolgokat, de hogyha igény van rá, akkor természetesen megmutatjuk, hogyha a képregényben erre szükség van, akkor ugye ezt megmutatjuk a diákoknak is, hogy ezt hogy kellene esetleg alkalmazni. A kézzel megrajzolt képkockákat a hét folyamán digitalizálják is a gyerekek, majd egy helyi nyomdában közös képregényújság készül belőlük. A tábort a tervek szerint jövőre is megrendezik a képregénytárban.